Na hát, sziasztok emberek, én Fireball 66 vagyok, és ez a Minecraft Pocket Edition második része, és ugye csináltam az előbb egy videót, de az nem volt jó, és azon kívül az első rész óta nem változott semmi, csak az, hogy csináltam ezt a kis házat. Lehelyeztem a barkácsasztalt, a ládát, beletettem a cuccot, és most el fogunk menni bányászni. És lehoméztam. És ebben a részben itt tart valami XD-lol. Sziasztok! Hát ez nagyon kemény beköszönés volt. Mit nem mondjak. Laggolok. Laggolok. Ulaggolják vissza neki. Majd szerintem XD-lol majd a 10-valahanyadik részben tud majd velünk szerepelni, mert... Hát mert. Ja, mert. Na, most én úgy látom, hogy jó helyet fogtam ki. Itt lehet bányászni követ. Álljunk neki. Csak laggolok. De mi ez a lag? Szerintem nincs nagyon wifi elérhetőség. Szerintem bányászást, vagy most bányászok egy kicsit, de majd videón kívül bányászok párat. Most csak annyit csináljuk, hogy legyen Jó, ennyi elég lesz, 10 darab, bőven elég most nekem. Most többet nem akarok. Meg lássatok, hiába ütöm ki, nem hagyjuk. Igen, le lehetett homézni, ezt figyeljétek. Beírod, hogy per home, ott írná, hogy milyen homék vannak, de mivel én így lehoméztam így, és itt is vagyok a házamban. Milyen fáj? Akkor barkácsoljunk egy kemencét. Ezt hogy kell csinálni? Így kell csinálni? Vagy csónakod. Hát az nagy. Mit? Csónakot úgy kell csinálni, hogy kell hozzá fa, meg ásó. Csinálja. De most nem. De csinálja. De most nem akarok. Jó van. 80, ezt elrakjuk, ezt kiüldessük a ház elé. De... Hát azt nem hiszem, nagyon nagy lag van, mit nem mondjak. Nézzétek meg, hát. Az is lehet, hogy majd a további videót azt közelebbre csinálom az izéhez. Wifi-hez. Na, én nem nagyon lezélek. Akkor szerintem most keressünk homokot, hogy legyen ablakunk. Nem nagyon látok én itt homokot. Na mindegy. Majd videón kívül keresek. Szerintem ez a videó ennyi is lett volna. Ha tetszett, iratkozz fel, lájkold, és itt volt velem XD-lol. Sziasztok! Én Felből 66 voltam, találkozunk a következő részben. Sziasztok!